Üdvözlök minden Impresso követőnket itt a kis rögtönzött házi stúdiónkban, illetve üdvözlöm Zolit, aki a Fekete Leves megálmodója, és egy nagyon-nagyon izgalmas, kicsit szakmai beszélgetéssel jövünk, aminek a végén egy szintén nagyon-nagyon izgalmas együttműködésről fogjuk lerántani a leplet. Zoli, pár szóban be tudnád mutatni magad, illetve hogy jött ez az egész ötlet, hogy kávévíz? Igen. Rendben, köszönöm Gábor, üdvözlöm én is a nézőket, én Molnár Zoltán vagyok a feketeleves.com-tól, és én ugye biotechnológiát végeztem, és mindig is érdekelt így a kávéfőzés tudományos része, és mint minden otthon kávét főző személy, először én is ilyen szűrőkancsokat használtam, utána viszont észrevettem, hogy más íze van az első héten, más íze van a második héten, a harmadik héten meg már nagyon nem jó íze van, és a negyedik héten meg már csak azért hagyom meg, mert rá volt írva a dobozra, hogy 4 hétig ajánlatos. És utána, amikor jött a Covid, akkor elkezdtem otthon presszót is készíteni, mint szerintem nagyon sokan, akkor mentek ebbe bele, és ott jöttem rá, hogy hát a szűrt víz sem a legjobb megoldás erre, és akkor kezdtem így homebarista receptekkel próbálkozni, és Gondolom, te is megtaláltad a végtelen mennyiségű Igen, fórumos vízreceptúra hát igen. ajánlást. És ez ilyen bro Ott science. mik voltak a tapasztalataid egyébként? Hát az, hogy sok recept, az csak így úgy van legitimálva, hogy valaki kirakta internetre, és akkor mások elkezdték használni. De nagyon ilyen háttere nincs, hogy miért pont olyan arányban, vagy miért pont azok vannak benne. Szóval, ha azt akartam, hogy mondjuk ne legyen egyszerre keserű savanyú a kávém, akkor kísérleteznem kellett, és aztán végül eljutottam olyan egész jó receptekhez, amikkel már többféle kávét, ugye ugyanazokban a kategóriákban, kimondottan, kellemesen tudtam elkészíteni, és még össze is tudtam hasonlítani, mondjuk, hogy elmentem kávézóba, és megvettem ugyanazt a kávét otthonra is. És hát utána arra jutottam, hogy mi lenne, hogyha mondjuk én ezt a dolgot piacra dobnám, és mindenki számára elérhetővé tennénk, egyrészt úgy, hogy eléggé felhasználóbarát, másrészt meg azért eléggé megfizethető is. Közben mutatom, tehát így néz ki maga az acskó. Azt lehet tudni, hogy mi van benne, vagy az szigorúan titkos? Hát a csomagolásra ugye rá van írva, hogy mi van benne, minden benne van, aminek Maximum benne nem kell értjük lenni. mi halandók. De minden benne van, aminek benne kell lenni, és olyan arányban, ami pont optimális az adott kávéfajtákra. Szuper. Mind a ketten tudjuk azt, hogy miért fontos a tökéletes kávévíz, de lehet, hogy nem mindenki tudja. Pár szóban el tudnád igen, mondani, igen. hogy szerinted miért fontos? Vagy milyen fontos tulajdonságai vannak a víznek, akár szakmai szemmel, ami meghatározó lehet a kávé ízében? Hát ugye egyrészt a kávénak a 90 akárhány százaléka víz, ugye attól függően, hogy presszó vagy filter. Másrészt ugye a kávé az kémiai szempontból egy hát nagyon eseménydús jelenség, mert hogy már magában a feldolgozás során ott végbe mennek folyamatok, ugyanúgy pörkölés során is, erről szerintem te tudnál eleget mesélni. Eseménydús. Igen. És ugye utána nem áll meg a folyamat, mert ugye pörkölés után még végbe megy az oxidáció, amit kevésbé szeretünk, végbe megy az öregedés, amit az első 2 hónapban szeretünk, utána már kevésbé, és még mindig nem áll meg, mert hogyha mi ezt a kávét lefőzzük, akkor azok az anyagok, amiket mi kiextraktálunk a kávéból, ezek reagálnak a vízben lévő ásványi anyagokkal. És Akár meg is határozhatják az extrakciónak a sikerességét, volumenét, hogy mennyire vékony, vagy mennyire kemény a víz, nem? hát erről voltak kutatások, és az első tanulmány az arról írt, hogy magát az extrakciót befolyásolják, viszont volt még egy tanulmány, ott már megvizsgálták extrakció előtt és extrakció után is, és igazából az jött ki, hogy gyakorlatilag mindegy, hogy extrakció előtt vagy extrakció után vannak az ásványok hozzáadva, ugyanúgy reagálnak azokkal az anyagokkal, amiket mi a kávéból kioldunk, és gyakorlatilag az íznél se lesz különbség. Ami egyébként nekem nagyon fura volt, ez most abszolút csak egy kis kitérő, egy gyakorlati példa, hogy volt nálunk kölcsön egy Decent kávégép, aminél ugye nagyon könnyen lehet vizet cserélni. Tehát konkrétan le lehet engedni a benne lévő vizet, mert hogy presszógépeknél egyébként kifejezetten nehéz
mondjuk egy víz receptúráról átállni egy másik víz receptúrára, mert ugye van egy kazán, abban van mondjuk fél liter, 1 liter víz, és akkor az úgy kiürül, de közben szívja fel, és tehát az ott mindig csak úgy igen, keveredik. igen. A Descentnél ez tök jól ki van találva, hogy egy gombnyomással gyakorlatilag vizet lehet cserélni. Ami nekem egész meglepő volt, hogy az egyik víz után ugyanaz a receptúra, minden teljesen ugyanaz, teljesen más volt a lefolyási sebessége a presszónak. Ennek van valamilyen magyarázata? Hát ugye igen, mivel hogy a kávévíz ásványi anyagtartalma nagyon befolyásolja az, hogy mi milyen ízeket érzünk ki. Tehát gyakorlatilag még hogyha azok az anyagok, amik megadják az ízt, ott is vannak a vízben, de nem tudnak mihez kötődni, vagy esetleg túl sok mindenhez tudnak kötődni, teljesen máshogy fogjuk érezni. A víznek két tulajdonsága nagyon fontos, van a keménysége, ami azt határozza meg, mint amit említettem, hogy mondjuk az ízanyagok mennyire tudnak kötődni hozzá. Hogyha nagyon lágy a víz, túl lágy mondjuk inkább úgy, akkor nagyon tompa lesz az íz, hogyha pedig nagyon kemény a víz, akkor nagyon zavaros lesz az íz, ami szintén nem kívánatos. Ez a magnézium, kálcium és hasonló ásványi. Igen. Ők És akkor a határozzák másik meg. A attribútum? víznek pedig a másik fontos tulajdonsága a bufferkapacitása. Nem lúgosságról beszélünk, mert ugye az a lényeg, hogy a kávéval együtt, hogy reagál, nem az, hogy magában mennyire lúgos, és a buffer kapacitását meg a bikarbonát tartalma határozza meg. Ez pedig azt jelenti, hogy a víz mennyire képes kiegyensúlyozni a kávé savasságát. Ugye főleg a specialty kávé, az mindig is savankás lesz, de ha kellemetlenül savanyú, akkor ott valamit vagy elrontottunk a főzése során, vagy a vízünk bikarbonát tartalma túl alacsony. Azért nehéz terep ez szerintem, mert egy homebarista, akinek hobbija mondjuk a specialty kávé, akár filter, akár presszóban fogyasztva, szerintem nagyon-nagyon nehéz dolga van. Egyrészt, ha már csak a vizet nézzük, ott van fórumokon mondjuk minimum 10-15 víz receptúra ajánlás. Abból kiválaszt egyet, szerintem tele van kérdőjelekkel, miközben ezt a vizet megkeveri, hogy vajon jól számolta-e, vajon minden pontosan úgy van, ahogy az ajánlásban szerepel, és akkor utána valamilyen kávéval valahogy leőrölve, előtte valamit evett, lehet, hogy nem is aludta ki magát, ezért mondjuk ő nagyon savasnak érzi azt a kávét. Nyilván az első mindig, hogy a pörkölő elcsesztett, tehát hogy ezt tudjuk, hogy mindig a pörkölés a probléma, de hogyha ettől egy picit eltekintünk, akkor azért a víz az kifejezetten meghatározhatja azt, hogy mondjuk egy adott presszót te alulextraktált, zöldséges, savanyúnak érzel, vagy tök jó balanszos Igen. lesz. Én például, amikor kísérleteztem, kipróbáltam, hogy csak ilyen 20%-kal mondjuk keményebb a víz, mint mondjuk az előző. És már teljesen zavaros volt az egész, ami hát azért még mindig lágy víz, a csapvízhez viszonyítva, és mégis ez a 20% eltérés ízben nagyon-nagyon érezhető különbséget okozott. Ugyanúgy a bikarbonát tartalomnál is 20-30%-kal csökkented, vagy megemeled, ég és föld a különbség. És ugye ezért is nagyon fontos, hogy ha valaki otthon keveri a vizét, az általában nem anyagi megfontolásból csinálja, hanem azért, mert hogy nincs Minőségre számára... törekvés. Igen, meg hogy nincs számára alternatíva. Opció. Igen. Igen. Nem lehet olyan ásványvizet kapni, ami tökéletes lenne akár presszóhoz, vagy akár még a klasszikus presszóhoz sem Hát igen, igazán jók. mert hogy ha valaki esetleg annyira szerencsés, hogy mondjuk a csapvíze valamelyik kávéfajtához esetleg jó, de hogyha mondjuk ő nem azt a kávéfajtát szereti, hanem mást, vagy esetleg másfajta kávét is akar inni. Hát meg a csapvíz is tud azért változni, ezt is tudjuk. Hát igen, meg Az ugye sem a stabil. szűrt víz is, Igen, tehát igen. hogy, mint ahogy említettük, különböző hetekben különböző íze van, tehát hogy arra se lehet hagyatkozni. Ezért is jöttünk elő azzal, hogy van háromféle recept, gyakorlatilag van a filteres. 3 különböző termék. Igen. Aha. Tehát van a filterre egy víz, ami
hát ugye a filternél ilyen 5-7-szer több vízzel tud reagálni a maga a kávé, 1 g kávé, mint mondjuk espresszó területén, tehát filterre mindenképp lágyabb víz szükséges, illetve filternél figyelembe vesszük azt, hogy ugye valaki kézi őrlővel darálják, őrlik, bocsánat, Szerintem szakszó, belefér. valamennyire, illetve, hogy tehát, hogy akik filtert készítenek, azok általában otthon isszák, és mondjuk otthoni körülmények között készítik el, és esetleg nem mindenkinek van a legjobb örlője, tehát hogy ezt is bele kell venni a kalkulációba. A specialty presszó, az meg aztán szerintem az egyébként a legérzékenyebb a vízre, mert Ez ott biztos. egyszerre kell pontosan eltalálni a víznek a keménységét, hogy ne legyen túl kemény vagy túl lágy, mert akkor semmit nem fogunk érezni a kávéból, illetve a bikarbonát tartalmát nagyon jól be kell lőni, hogy ne legyen savankás. Mert könnyen beleeshetünk abba, hogy akárhogy is áldigatjuk az örlőnk, egyszerre lesz keserű és egyszerre lesz savanyú, bárhogy állítjuk be, és egyszerűen nem fogjuk tudni megtalálni azt a pontot, amikor mondjuk ilyen édeskés a kávé. Igen. Szerintem ez egy elég komoly kihívás, és szerintem a legnagyobb előnye ennek a terméknek, illetve az ötletednek, az a kényelem egyrészt, hogy ezt nagyon könnyű otthoni körülmények között elkészíteni, mert csak desztvízbe bele kell szórni, ha jól tudom, akkor 2 liter desztvízbe Igen. kell egy ilyen kis tasakot beleszórni. Van ugye 2 literes, meg 5 literes kiszerelés. Igen. Viszont szerintem ami a legfontosabb, hogy egy homebarista gyakorlatilag kipipálhatja a checklisten innentől kezdve a vízkérdést, tehát nem kell azon gondolkodnia, hogy vajon jó-e az a víz, amit olvasott, amit most kipróbált, vajon jól keverte össze, hanem ezt tekinthetjük egy fix pontnak. Szerintem te tudod garantálni, hogy ami az acskóban van, az fél év múlva is ugyanaz lesz, mint most, tehát erre nyilván Igen. gondolom megvan a minőségi garancia, és innentől kezdve ez ki van húzva az egyenletből, mint változó. Nekünk tényleg nagyon jó tapasztalataink voltak vele, sokat teszteltük, a presszót is, a filtert is, mi is ugye magunknak keverjük a vizet egy ozmózis szűrt vízből a mi általunk kitalált receptúra szerint, ami láthatóan ennél van jobb. Őszintén mondom, hogy finomabb, balanszosabb, édesebb kávékat ittunk. Nekem az volt a cél, és az volt nyilván, mint pörkölőként a feladat, hogy stabilan mindig ugyanazt a vizet tudjuk előállítani, és ez semmilyen szűrővel nem működik, csak úgy, hogyha kb. Nullásra kihozod, és azt utána különböző anyagokkal visszasózod. Úgyhogy én abszolút egyetértek ezzel az egész sztorival, olyannyira, hogy szeretnénk egy olyan együttműködést elindítani, hogy a webshopon gyakorlatilag egy bizonyos meghatározott szemes kávé rendeléshez mi ingyen adunk egy 2 literes mennyiséghez felhasználható ilyen kis tasakot. Nekem mindig is nagyon fontos volt az, igazából már amikor az Impresszót elindítottuk, hogy megpróbáljunk egy ilyen baráti segítséget nyújtani a vevőinknek. Tehát, hogy nem csak eladjuk a kávét, és mindenki csinál, amit csinál, mi igyekszünk a kommunikációban is, a weblap, webshop felépítésében is ugye próbálunk receptúrákat adni, ami tudom egyébként, hogy 1000 oldalról kikezdhető és megkérdőjelezhető, de nagyon-nagyon sokan írtok, hogy mennyire jó, hogy egy ilyen kezdőpontot, egy ilyen alapot azért mégiscsak ad, és ebben lehet szerintem óriási segítség az, hogy igyekszünk megoldani nektek a vízkérdést is. Egyébként nyilván ez külön is vásárolható lesz a webshopunkban, és remélem, hogy mindannyian elégedettek lesztek vele. Van egyébként még tervben bármilyen egyéb fejlesztés, plusz termék, vagy bármi, ami a vízhez köthető nálad? Hát egyelőre a kávévíz volt a cél, és úgy a fő fókusza az egész cégnek, meg az összes törekvésnek. Most még próbáljuk optimalizálni a teavíz receptet is különböző teázókkal, hogy beválik-e vagy se.
és egyelőre szeretnénk a víznél maradni, de ugye a lehetőségek mindig akkor jönnek, amikor valamit csinálunk, és ha esetleg felmerül valami, akkor mindenre nyitottak vagyunk. Még egy dologról nem beszéltünk, és azok a vendéglátóegységek. Nekem van egy tapasztalatom a vendéglátóegységekkel, hogy azért ott sem, még akár egy nagy nevű specialty kávézónál sem egyszerű, főleg a filtervizet megoldani. A presszóvíz az szerintem mindenhol, tehát láthatóan ezzel foglalkoznak, láthatóan többet foglalkoznak vele, mint a filtervízzel, de a filterrel nagyon nehéz, pláne ipari, akár tehát ipari mennyiségben ott porokat kevergetni, mérlegelni, és akkor tehát nem egy könnyű téma specialty kávézóban sem megoldani a filter kérdést. Legtöbbször egyébként egész egyszerűen a presszó vízzel csinálják a filtert, ugye van egy kis külön csap, és akkor azon ki lehet engedni. Mi a legnagyobb probléma szerinted ezzel? Hát, ugye szerintem azt meg is beszéltük, hogy az a víz, amelyik mondjuk a presszóra jó, az nem lesz jó filterre is. De Főleg, miért nem hogyha- lesz jó? Mit fogsz érezni egy presszó vízzel Hát, készült Mert ugye a filterem? presszónál ilyen 5-7-szer kevesebb vizet használsz adott kávé mennyiséghez, tehát az sokkal keményebb lesz, főleg általában a specialty presszókról beszélünk, ami savankásabb is, és hogyha valaki tényleg jól akarja csinálni, mondjuk egy magas bikarbonát tartalmú vízzel, ott az nagyon el fogja nyomni a filterkávé savasságát, és ilyen Tehát ilyen nagyon- lapos lesz, Hát nem lapos jönnek és ki a ilyen vibráns. természetellenes íze lesz az egésznek. Aha. Most ott lehet aztán befolyásolni mondjuk az őrlés finomságával, esetleg a víznek a hőmérsékletével, de ha valaki mondjuk a tökéletességre törekszik, én azt teljes mértékben meg tudom érteni, hogy mondjuk nem fogják presszóra kevergetni a vizeket Hát igen, egy az kávézói végképp nem lenne környezetben, egyszerű. főleg úgy, hogy valószínűleg a vendégek 90%-át nem is nagyon foglalkoztatja ez a dolog. De azért az ember, aki mondjuk egy kávézóban rendel filterkávét, az 99%, hogy az íze véget rendeli, és mondjuk ő számukra fontos, hogy mondjuk milyen vízzel készül. És ilyen esetben szerintem könnyen megoldható, akár egy 5 literes kiszerelésben is, vagy nagyobban is bekeverni, mivel úgyis mindig be van keverve, aztán bele van öntve a kis forralóba, és úgyis onnan van kiöntve, tehát hogy nem is ad hozzá túl sok extra lépést, meg túl sok extra időt és erőforrásom a dologhoz. És akkor ez ugye van olyan kiszerelésben, ami 5 literes desztvízhez Igen, kell igen, hozzá igen. tenni, és kész is. Szerintem ez egy abszolút jó opció lehet egyébként vendéglátó specialty kávézóknak is, hogy ezzel oldják Mindenképp. meg Meg a ugye filter kérdést. nem is szükséges desztillált víz, elég egy reverse-oszmózisos víz is, és csomó kávézónál erre van Van, infrastruktúra, csak annyi, hogy mondjuk az ásványanyagok visszatöltését lekapcsolják, készítenek 5 literes edényekbe Flakonba. reverse-oszmózis vizet, és abban be tudják keverni, tehát hogy megint csak ott tartunk, hogy nem igényel külön extra erőfeszítést a dolog. Igen, igen. Jó, szuper. Köszönöm szépen, hogy Én is eljöttél, köszönöm. és hogy egy ilyen jót tudtunk beszélgetni erről az izgalmas Én köszönöm a témáról. meghívást. És nektek pedig akkor hamarosan jövünk a részleteivel ennek a szuper együttműködésnek, úgyhogy kövessetek minket tovább. Köszönjük a figyelmet, Köszönjük. sziasztok! Hello!